Szia, sir, I wait you right here. Do you want to come with me, please? Eddig jó. Még valami? Ez még. Ja, hát oké, jó, behet. Akkor köszi, itt voltatok, cső. Hát, hogy most mit csinál? Megpróbálom kijátszani a pályákat úgy, hogy nem látok semmit a karakteremből, mert cheat-tel láthatatlanná raktam magam. Kurva jó vagy. Ezt nem, hogy Loki ki tudnám játszani. Dehogy tudnád. Na gyere, parszak, aztán nyomjad. Kattingat. Bruce Geometrides mester. Aha. De az sem mixik, tess. Na megint a Sunshine-t! Tegnap se tudtad kivinni. De akkor kivisszük. I wanna go, so I feel good. És ez milyen? Bazd Ez a meg. játék? Vagy ez a pálya? Mit kell szívnod, hogy ezt meg? Hiszen úgy se tudod kivinni, Tesó! hogy látod a karaktered, bazd meg. És figyelj, ki first try-olom, várjál. Nem tudom, nem értem, nem figyelek a szövegre. Azt mondja, hogy I wanna know how it feels to have fingers in your mouth. Mindjárt rákeresünk majd a szövegre. Vagy Nem megcsinálom vannak meg. földi fürei a holdnak. Na smash! A felszeszekáltak pályásik szlennersze! Ja, ma meg is Jó. nyomtad, genyó? Ja, nem. Én Én nem nyomtam. nyomtam semmit. Én nyomtam. Be sincsen kapcsolva a kontrollerem. Na! Tegnap megszereztük a barátunkat Vödör És ez még nem mindig nem a te és... csatornád. Ja. De mondja nyugodtan. Tegnap megszereztük Vödör Embert, és megöltünk vagy 23 000 Bazd, base... egy csávó sátjánnak! Repóból bazd meg a vak vadász. Azok mik? Bazzeg, azok jönnek kocsival. Nem, oda kell mennünk, azok a mi barátaink. Tudom, de attól még az úton jönnek kocsik. Ja, azt nem is láttam. És hogy gyere. Hold up, wait, I just hit the jackpot. Ugye felsegítelek, utána meg felpattansz. Ja, szerintem te ezek is. minket segítenek ki, hülye. Tényleg? Nem segítenek ki minket! De miért futnál oda? Hát megnézem, hogy segítenek És segítettek? Úgy néz ki, bazd meg! Várjál, elbújunk. Hiding inja. Miku, hívhatsz engem Mikunak? Hívhatsz engem Miklósnak. Let's go. Oké, és Miklós. Megyek én is, na, engem meg Megnyertem a jackpotot! Hey! És a barátunk? Egy. Jó, jön ő is. Mit baginol bal oldalt, az a faszi, hallod? Kapja be az a faszi. Na, hova megyünk? Milyen abszolút cinema. Ó, várj, erre meg a kontroller. Fát. Visznek el minket a szigetre. Az ki a picsám? Mármint mi? Melyik? Hát az 5. tagot. Milyen 5. tag? Látjuk mindent. És ez a múmia Láttuk az mindent kicsoda? már. A múmia az a második. Ja. Akit kimentettünk a izéből a hotelből. Én már megint döglődök, genyó. De mindig. Át fogsz változni egy ilyen izével, egy ilyen genyóval. Látod? Egy ilyen Fú, bazzeg, vakgenyet. mi ez? Nem, ez benned van, tesó, Igen, ez de hát azt foglalsz mondom a én beleidet. Csóró? Mi a tököm történt? De milyen baszol meg van csinálva még a kontroller, ez a kis remegés is. Hogyha baszódik valami burul, akkor még remegjen a kontroller. Ezt hogy kell beállítani, mondd el? Amúgy ezen elgondolkoztunk már, hogy egyébként mi a faszom tehát a története ennek a játéknak, mert amúgy nem tudom. Tehát Hát úgy gondolom néz majd ki, a mintha- legvégén fog kiderülni. Úgy néz ki, mintha tesók lennénk és mentenénk ki a hülye sapkás barátainkat. Szóval van Vödör, van Gúla, meg van Bandage. Igen, és van pityók a fejű is. Meg vagyunk mi, de tehát téged közben meg nem tudom, esznek meg. Bazzeg, egyre többen vagyunk, ez így problémás lesz. Na megyek én előre, ti csicska genyó. Problémás, de hogy is ennek így kell lennie. I just hit the Milyen rohadt menő, nézd már ki ez a jackpot. csőrendszer itt. Ilyet akarok Rakjál modellezni egy most, nem tudom. Gúlát és hozd és nyújt szét.
Mi lenne, hogyha befognád a pofád? Hál' Istennek levágta a Discord, nem kellett hallgatom a hülye magyarázatot. Mi lenne, hogyha befognád a pofád? Hol vagy? Na ez úgy néz ki, mint a Final Boss előtti aréna, hallod? Ez nem úgy néz ki, mint a Final Boss előtti aréna. De. Oké, Várjál be már. lehet menni, várj. Ja, ott a tank! Nem, menj vissza. Hé, ez nem a izéhoz visz ki minket? De, azt ott mondom. van a távolba! Azt mondom, Ez hogy a ott a gáthoz tank. hoz És ki, gyere már ott vissza. a... De nincsen kedvem. Ja, igen. Hú, de nem tetszik ez nekem. Ezzel tudjuk esetleg bekapcsolni a izét? A tankot. Az ott mi? Madara. Buzi madár. Jó van. Várjál, körbenézünk, hát ha van valahol jumpscare. Ó, nagyon jó. Remélem legközelebb is neked adják a izét, kilátod, bazd meg, hogy ne lássak semmit. Mit nem lát semmit? Mert mit kéne látni? Nem akarsz esetleg belezoomolni a molekulákba? Az a izé, az a kód, amit be kell ütnünk. Lent és fentről lefelé egy lépcsőbe. Az a kód, amit néz. De eddig Itt három bal oldalt. volt. De eddig fordítva volt. Nem, eddig is ez, látod? Ide kell majd beütni, csak nincsen áram. Ja, gondolom, mert most fel kell meg kapcsolnunk. Ja, jó, be. Előbb áramot kell szerezni. Gyere ki, szerintem mindenki... Aha, ott a generátor, látod? Holy generator! Jönni fog szerintem az a buzi pelikán amúgy. Gyere, hiteld a jackpotot. Megnyertem, vagy megütöttem Ötszínbe. a fő nyeremény. Várj, Azt gyere. lög le, azt lög le. Szakadjon meg ez a doboz, úgy. Mit csinálsz? Jó, nem ugrok inkább. Miért nem volt, hogy lelöktük? Nem tudom. azt? Na cső! Szóval akkor... Szóval lent. És... What? Nem lehet kijelölni. Ja, mert 3 izé van, ja. Úgy. Úgy, és... Várjál. Úgy, yes. Most megnézi, szkenneli, babrálja, figyeld. Ha, it's thinking. Bazzeg. Milyen Konami kódot ütöttünk, mibe hallod? Felkapcsolt. Oh, fuck yes. Aha, bekapcsolt. Oh, a loot box! Oh! Jött a loot drop! Tesó, menjünk, mielőtt kilootolják Ó! előtt. A aranypump van, menjünk, tesó! Ez kell. Ja, nem arra. Arra? Vagy nem arra? Erre kimegyünk, bazzeg, hát lelőttük a És- dobozt a picsába. Oké. És hogyan? Leugrunk a doboznál? Igen! Jupi! Hoppá! Jihi! Bazd meg! És a hülye ötleteidet én és a hülye eszem követlek. Minek követsz? Vagy bocs, minek követtelek én téged? Ja, kinyílt az ajtó. Az más. Ja? Ezt észre sem vettem, hogy ez kinyílt. Én sem. Hát szerinted mély ugrottam az egyetlen logikus lépés. Ne, nyisd ki. Hogy? Belerúgok egyet. Menjél már! Megyek. Jó, minden rendben. Let's go! Hogy? Na! Hol a csónak? Erre, Ó, ott balra, a távolba, ott ment valami, Igen, tesó. láttam. Ott van. A sapka! Ja, már megint a sapka. Verik meg. Hát az gyors volt. Ennyi volt? Milyen sapkát kapta, hadlám? Ilyen kis... Ez a Hollow Knight sapka. Akik játszottak a Hollow Knight-tal, az nem te vagy! Játszottam vele. Igen, és Madnit. Nem sokat, mert nem tetszett. Igen, tudom. Mert élőbe osztottad. Yeah. Livestreamelted. Mi? Hol vagyok, bazzeg? Mi van? Hova tűntél? Hát? Mi van? Tesó, te mit csináltál? Bazzeg, azt hittem ott vagyok köztetek. Bazzeg, így nyomtam az irányt is. Mi I am van? nothing like your halacska. Mi az Isten történt? Nem, az az a bambán sapka, tesó. Mennyi retkes madár. Menjél már! Kérlek úgy nézel ki, mint a bambán. Fogd már be pofád a bámbánnal. Tényleg úgy nézel ki. Menjetek már! Na. Na. Én vezetek. Ne, gyere ki onnan. Ne, én vezetek. vezetek, ne, nyomjad. Oh, hell, na, bambam vezet be, a kis látszóba a sapkából. Na végre a mester! Na! Zseniális, már egyből rossz irányba mész. Dehogy is, arra kell menni. Nem arra kell menni. A fasz nem. Itt végig megyünk erre. Ilyen egyszerűen át lehet gyere. jutni. Hajótöröttek lettünk, tesó.
Gyerünk! Enyém a lega pump! Yes sir! Yes sir! Egy-két! Bra. Na, beszarultál, vagy mi van veled? Nem biztató hangot hallok átból. Ha? Én csak madarakat hallok. Aha, igen, én meg bugyborékolás, de ja. Ja, hát azért egy tenger mellett vagyunk, de az normális, de állat. Igen, tényleg Először nyomunk egy tesztlövést. Dehogy is. Na jó, de. Oh yes. És akkor várjál, most szépen faszántosan beállítjuk, hogy jó legyen. De gyere már, először állítsuk be valahova. Beállítottak Lövésnek legyen az értelme. faszántosan merőlegesen beállítottad a billentyűzetet. Várjál, még Tényleg azt kéne kilőni? arrább, nyomjad balrább. 360 fokba lehet ezzel forgatni. Mit kéne kilőnünk vele egyébként, mert nem értem. Ö... Azt te! Azt az állatot! Azt ott, az. Na te buzi. Gyere. Ja, várj, teszed le. 3, 2, go! Nézd, te kutya! Hoppá! Azt kap. Eltaláltuk! Kutya. Jó, most van egy olyan érzésem, hogy megint el kéne lőni. Egy socó, egy jocó, tesó, mi a franc? Hova tűnt a töltény? What? Tesó, én hoztam be még egyet. Scammer get scammed. Ja, mert bazzeg azt várja. Ja, itt van. Na, a buzi madár. Bro, az nem bujócskázik, fuck you, Bro, az nem tudja, hogy még mi vár rá. Figyelj, itt lesz a pofánk előtt közvetlen. Figyeld meg, jobbra mentünk volna, ott lett volna konkrét mellettünk. Elmentünk balra, letettük az egész kört, baszki. Nem. What? Mondom, hogy megdöglött. Meghalt. Hát hogyan halt volna már meg egy lövésből? Hát, mert nem látod, hogy mekkora ez a töltény? Te állat. Hát, jó, de ez meg egy hereállú pelikám. Jó, de... Jó, és akkor most ezzel mit értünk el? Ja, el tudunk menni Hát arra. most már mehetünk arra hajóval. Hát, ha te mondod, én hiszek neked, hogy meghald. Nem tudjuk odavinni a izéket, a gigatöltélyeket a hajóra? Igen, aztán mit csinálunk vele? Hozzá baszkodj? Megdobálom vele, bazd meg. Ja, hát hajrá. Na, itt vagyok én, a király. A vezetés tudása vagyok konkrét. Legalább akkor menjél jó irányba. Erre már beállítjuk irányba, azt megyünk is. Oh my god. Hát tényleg megdöglött. Mondom. Viszlát. Neked is sistereg a jobb füle? Na. Ja, igen, mert tűz van valahol. Most már nincs. Na, ez straight fire lesz, tesó. Na. Várj, ne most legyen 3 FPS. Abba miért tudok én beledobni egy láncsát? Meg szeretném kérdezni, hogy miért jó édes anyukádat csinálsz amúgy? Abba miért lehet Érdekel. beledobni egy láncsát? Miért ne lehetne? Triggerelni Ne akartam dobáljál, előre. Nem, Hogy jön? triggerelni akartam. Hoppá, látod? Adtam egy kis löketet, egy kis nitrót. Aha. Mi ez a mega hajó itt ez? Still wakes the deep. Those who know, akik játszottak vele, ugye? Aha, hát én nem. Hát játszolik érve vele. Tényleg? Rezero meg ilyenek? Aha. Ez nem? Na. Mi a picsám ez? Nem hiszem, hogy ide kell jönni. Nem, szerintem oda kellett volna, ahol a fény van. Az döntsed már rá, mert... Ja, ide? Mit csinálsz? Oké. Ide. Látod? Nem is vagy te olyan hülye. Csak tetteted szerint. Hát, mondom, mert én szoktam használni a fejemet néha. Itt kell befutni, itt kell menni szerintem. Jó, bet. Nem? Nem. Nem, most mit csinálnak spanyol? Vulkán. Nem vulkánozunk. Ró inkább akar várni 5 percet, mint most 2 másodpercig 3 FPS lém. Igen. Mert hülye vagy. Jobban futna. Mr. Kevin Euró Simulator. Ne! Ja, bazzeg, itt vannak a madarak. Kicsesen varjú. Azt mondja, ez varjú? Hát ja, majdnem. Bro, döntsétek már, mivel akartak játszani. Bro, az bánt másokat, mert játszanak videós játékkal. Nem bántom, csak most na. Ja. Értem. Addig, amíg felhúzlak. Elfelejtettem. Értek mindent. Ott kell fölmászni, ott a égig érő passzúj, tesó. Megnyertem ma a főnyereményt. Tegnap este bevágtam beraktam egy videót, amikor mentem aludni. Ami arról szólt, hogy egy játéknak a remake-je az javította a pályákon. És megnéztem, és amiután már a videónak a felén voltam, és már így félig meddig így belekommogattam így a videóba, így belepislogtam, hogy na már lassan elalszok.
akkor realizáltam, hogy én amúgy ennek a játéknak se a remake-ével, se az eredetivel nem játszottam soha, és nem is tudom, hogy miről van szó. Akkor realizáltam bazeg, hogy nézek már lassan 20 perc egy videót egy olyan játékról, amiről nem is hallottam még soha egész életemben. Akkor ki kéne játszani. Azt mondod? Aha. Streambe, mi az Isten mellett, mixtape mellett. És ne Mixtape? az minden létező másodpercben ásít, és álmos papi. Fáradt vagyok, mert fölkeltettél nagy álmomból, ahol éppen izé volt. Ahol éppen újra játszottak a reanimált, mert elhagytunk egy Jó, meg minden, csak egyrészt nem mondtad, hogy keltsenek 10-kor, másrészt meg amúgy is 8-szor kevesebbet aludtam, csak mondom. Amúgy tudod milyen rohadt halk volt a izéd, a csengő hangod van a miért? Mi az, hogy az enyém? Hát a tiéd. Ja, amúgy kajak, várja. Én megnézem, hogy van beállítva ez a hang. Ja, azért bele van húzva a ringtone, meg minden. Ja. Amúgy egyébként őszintén meg valahol fönn voltam ma az előtt egy picikét, egy ilyen 5 perccel korábban keltem nagyjából. Itt a gigagenyó. Bálna. Szerintem el kéne bújni ezzel. Szegény, minden rendben van, papi. Na, mondjad milyen hely. Üsd be. Dehogy ütök, szia. Szegény bár. Akkor majd megverem én. Ne, menj. Bazd, nem tudlak ütni. Ennyi, ne, hagyjad, menj. Hát jó. Ugorj már fel oda! Ma megyek! Okés. Meg ott nem maradsz! Dehogy? Fuck! Szar lehet, mert nem te döntesz arra, hogy felhúzol le. Meg gondoltak, hogy lesz ilyen csicsika genyó, akivel játszanak, és biztos nem fog segíteni másiknak. Pedig én neked sose segítenék, Trassz. Hát azért mondom. Fasz. De miért nem tudtuk volna felsegíteni egymást? Várjál, 3 FPS tölt, várjál, Trassz. Ja, látom, pedig vulkánon ment volna amúgy. vulkán- Még egy sapka? ez a izé leszel, a Jarhead leszel a izéból. Nem tudom mi. Ez te is kell lesz. Baszol úgy meg, fogjad. What? Ott cipők, mi? Felöltözünk izébe, Búvárruha? búvárruhába, hallod? Vízen elmegyünk búvárkodni. Damn! Nem, de melyik vagyok én? Én vagyok a jobb oldali, jó. Jó. Ez összezavaró Akkor lesz, azt genyó. Aha. Lássuk. Gyere már! Egy. Figyelj, még így futkoráztunk körbe, hogy csak nem tudjuk a másik. Figyelj, most így állj meg. Na most konkrét nem tudom, hogy ki. Tesó, hova megyünk? Bro, az nem az Éva játszik a Somával. Abszolút színem az a játék, mondtam már. Bazzeg, hogy megvan csak. Hogy csinálják meg ezt a fényhetet, bazzeg, ezt hogy csinálják meg a kajak, what? Light function. A fényre scriptet, a fényre raknak egy materiált gyakorlatilag, ami ez a ripple effekt. Ja. De őszintén megvalva, ezt nem hiszem, hogy ezt nem hiszem, hogy úgy csinálták, hogy a fényre van rárakva a materiál, hanem szerintem ez bele van építve a falokon lévő materiálra, mert az sokkal kevésbé lenne intenzívebb. Ja. Viszont akkor nem menne egységesen a fény rajta, úgyhogy meg lehet, hogy fényeffektus. De amúgy azért engedhetnek meg ilyet, mert egyébként nem tudom, nézd rá a környezetre, minden más víz alatt van, nem nagyon kell nekik normális, erős materiál. Amin. Azért fut több mint 3 FPS-sel. 3 FPS a tököm, ez full 120 is. Cap. Becsem kell! Jöjjél még az egyetlen hasznos tagja a csapatnak. Neked van csak izéd, ilyen varázspálcád, gyerünk. Ez de rohadt ijesztő, nem tetszik ez nekem. Ja, hogy lehet futni is. Skibidi toilet. Skibidi toilet. I just have to skibidi toilet. Ne arra. Ide be jobbra. Yes. Öy! Yes, sir! Erre itt van egy ajtó. Ajtó. Jó, nem nyílik. Pa! Nem. Balra. Fuck 2! Mehetünk tovább. Yes, sir. Az kinek a keze, tesó? Kinek a majestic keze ez itt? Fuck 3, nem? What? Fuck 4. Oh, hell, na ez kicsoda, tesó. Ez az a buzi madár, akit megöltünk. Kaják? Igen. Ja tényleg, ez a halálmadár. Fúj. De hogy ezt tökön értünk ilyen gyorsan Kell vissza, what? Ja, bazzeg. lehet vele, tesó. Meg kéne emelni. Vagy nem. Ne, hé! Fiat, fő kell. Dawson ránk néz. Várják, feszíteni kell, bátyja. De miért? Fúj, tesó, szedjük ki Ja, a ezt ki szemét. visszavisszük a bálnának.
Hál' Istennek! Ja. Hajrá. Na hát most már csak nem fog minket megölni. Nem hiszem, hogy így működnek a szemgolyók, de oké. Miért? Az Narutóban is így volt. Jó, de a Narutóban a faszi azt mondja, hogy szexi jutsu, az nő lesz belőle. Bár csak én is tudnék ilyet. Bro, baj ez van, mozog. baj van. Világítsál, tesó, De mert én nincs nem látok fényem, nincs semmit. fényem. Hát elszállt. Ja, hogy nincsen fényed, az rohadt jó. Ja, végig is van. Akkor nem szóltam. Te barom. De aztán hogy a tökönbe éle? De rohadt ijesztő ez a rész. Te uramisten. Ez nagyon fire az jelenet, ez nagyon cinema. Ez egy abszolút filmszínház, Azt a tesó. bocsa. Na jó, ezzel nagyon kúkoltak. Hell no, Ezek hell filmet no, csináltak, hell no. vagy játékot, bazeg? Amúgy én sem tudom. Tesó, világíts. Rá fog robbanni. Mondom én. Ez nagyon cinema. Jéjjam! Brókat, engedjétek még játékot csinálni, úgy érzem. Tetszik, hogy nem feledkeztek meg a környezeti elemekről, mint például a bombák. Tehát látod, hogy eredetileg nekünk volt akadályként használva a bomba. De végül az lett az, ami a környezetben megmentett minket a pályán, tehát Igen, mert ezek nem rohadt jól van fogyatékosok. megcsinálva, cinema. Ojjjj! Biztos, hogy nem, tesó. Ugorjuk, Gyere ki. Ójja! Hell nah. Brút, engedjétek még kúkolni. Hogy a tökönbe jutottunk el onnan, hogy amúgy a kerék alapú dolgok gurulnak, meg hogyha egymásnak baszol 2 botot, akkor lesz tűz oda, hogy csináljuk meg a animált. Hát, nem tudom. Hát figyelj, videókártyát is feltalálták már, úgyhogy... És most figyelj, mindjárt De megesz azért- minket. Jó, de a videókártya érthető, azt én is minden délután szoktam csinálni. Ja, mondjuk jogos. Hogy mozog a bán a földön? Úgy, hogy egy kibaszott nagy végdél van hozzákötve. Ja, my bad. Igaz, elfelejtettem, hogy ez amúgy egy ilyen szerpentin isten, vagy tudjátok-e mi ez? Olyan rohadt undorító lények vannak ebben a játékban, hogy ez már nem igaz. Igen, de valahogy mégiscsak fire. Ria. Hogy elcsúszik a kis koma. Koma. Bro, really said koma. Ó, és akkor most el tudunk menni a tökönbe a hajócskával. I Yes. see how it is! Yes. Ennyi volt a búváruha. Ez a szín rohadt szik volt. Ezzel kukoltak. Várj, el lehet, hi. Szerintem azzal csak visszaöltözöl fel. Ja nem, sapkát csinálsz. Gyűjtjük a sapikat. Hozzad, bátya. De visszaváltom ugye a másikra, csak megelegyen. Szevasztok, ti haszottal a fasz... Megérkeztünk spanokhoz. Gyertek spanok, megcsináltuk az összes feladatot. Kár, hogy nem voltatok itt az Abszolút Cinema résznél. Lemaradtak arról, hogy majdnem meghaltunk. Ja. Semmi extra, csak majdnem megdöglöttünk, tudod. Via guacamole, megfogom a magyorodat, bálna bátya. What? Bazeg, hogy néz ki? Miért Abszolút Cinema, én elhagyott város, várj, 3 Yeah, az is cinema, úgyhogy nem fut el a gépen a játék. Tesó, fogd már be pofád. Az baj, Hallod? az baj, de várj, mit ja, Hallod, dobálnunk kéne. dobáld! A bombába. Úgy. Nem a bombába kellett volna. Esélyes. Megnyertem ma a főnyereményt. Hey. Hey. Én egyszer volt ilyen Ütő. szahúr, Tesó. az mióta egy szó, tesó. Várj, itt óvatosan menjél, mert... Itt nagyon-nagyon Balra lassan lesz. megyek. Balra. Na most, nyisz. Hogy? Nyisz. Yes. Puzulmány. Pataki Attila képű vagy. Vigyázz! Várj, de mi nem jelölte ki. Nem is fogja rá. Tesó! Szép volt, te barom! 1 2, úgy jó, go, bombában most Mögöttünk is van. nincsen. De van, de mindegy. Szép. Nyisz! Úgy. De most, úgy. Még egy, yes. Hogy várod fent az a kutya, aki leesik? Hogy összerogyik!
Jobbra is lesz egy, jobbra is lesz egy. Ott te. Erre megvárom, hogy kijelölje a játék. Na most. Hova, Brosz, hova támad? Nem is ott vagyunk, tesó. Jó, szép. Hátból most viszont tényleg Jobbra, jövök jobbra. hátba. Nem baj, speedizünk. Speedy González. Megnyertem a főnyeremét! Várja, 2 irány, bazeg. Balra, jobbra, jobbra. Várja, már egy kicsit 8 irány! Tolatok. Jó, így Szép. És a bombák, ki kell dobnod a bombát. Trust. Még kicsit, jó? Várjál, most. Yes. Aj! Azt Na, miből, baszki. bazzeg, rám dögölnek bele a nyádat. Oké, szép. Yes, sir. Oj! Na, baszki. Jó, itt ott csak csak szimplán befostam. megyünk. Mi ez a rész, bazzeg? Ezek nem is kellnek ki, ezek csak kitörték az ablakokat, hogy belefújjanak a tóba. Nyomorékok. Goofy ez. Hoppá. Azok ott mind jönnek? Szerintem igen. Azért kezdtem el tolatni. Jó, minden rendben. Meg vagyunk? Aha. Jó. Chillezünk, oké. Egész jó. Yes, sir! Na, meg vagyunk akkor. Ajaj. Valamit hallok a bal fülcimpámból. Lubickol itt a bal fülcimpámba. Na, oda megyünk a busz megállóhoz. Ez nagyon cinema. Holy Főleg azért, mert guacamole, szabadozik. tesó. De nem értem ezeket, hogy textúrázták le azt. Megfogták, azt ráhúzták a materiált. Kösz, tesó, de Kettődik azt a képen. textúrát meg kellett csinálni! Hát, ami jó, de vannak emberek, akik értenek hozzá. Hát igen, nem én vagyok az a valaki. Bro, azt mondja, minden csak úgy özönlik vissza. Úgy visszamennék. Jó, tehát mindenképpen történt valami. Látod, de Múltban, ezért jó, amiről hogyha nem olyan tudom. játékkal játszol, amire van magyar fordítás. Nem Nem manuálisan tudom, kell fordítani. én még mindig nem értem, hogy mit csináltunk, ami miatt így gondoljuk a szituációt, vagy nem tudom. És most mi nekem történt? Ajaj, az már baj, mert már kimászik ez a kur... Szerintem, hogy ezek rám jönnek actually. Ezek miattam támadnak minket. Amúgy esélyes. Jó, itt borzalmas döntés volt, hogy én vezessek. Jó, nyugi, ennyi volt. Úgy szaggat a parszek, mint a picsa. Kajak? Aha, szaggat a hang is, a kép is, minden. Jó, várj, akkor várjuk meg, amíg nem szögöd. Kikkeljék ki, aztán dobjál, lépek vissza. Hallottad már milyen hangja van, amikor bekapcsolod a Nintendo 3DS-t? Nem, mert nincsen. Mert tudod, azóta se néztünk. Olyan hangja van, hogy tum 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 tum. Az mi a picsám volt ott, what? Milyen rohadt... Mert csak tedög lesz le, haló. Visszafordulunk a gengelbe, várunk. Jaj, ez problémás, bátyja. Na most már nem tudok megint futni. Gyere segít. Gyere segítek, tologatlak így hátulról, hogy menjen Légy gyorsabban. szíves, inkább ne csináld, mert hülyén néz ki. Bajok vannak, bátyja. Én menekülnék a helyetekbe amúgy. Na, én megvárlak, én spannal maradok. Interaktálj már velem, bátyja. Gyere. Gyere, fölkaplak a hátamra, azt És mehet. akkor most mindjárt leharapom a picsádat. Ó, fúj, mi a szarom ez a játék? Ha. Szóval ezért ez a neve, hogy reanimál. Újra állat. Fúj, genyó! Miért nőtt ki belőled egy bari? Kiokáltam egy bárány, bazeg. Hát ezek után nem csinálom, hogy... Na, srácok, minden rendben, mehetünk tovább? Nem csinálom, hogy morcos volt a pocód ezek után. Hát, egy kicsit igen. Hogy maradtak meg bele itt, tesó? Mert te nem szoktál Gyere, bárányokat mondom. kiokálni? Nem, nekem csak elefánt szokott lenni a szemembe. Ja? Na, az is jó. Na, menjél akkor, hajrá! Jó. Végre nem kell semmit csinálnom, ideje volt már. Eddig mindent én csináltam, úgyhogy... Kilöki az ajtót, az visszacsapódik ránk. Elviszi! igen. Elviszi a bárány a sávót! Nem áll. Ó, fúj! Az megette. De so baj van.
Nem menj oda, nem menj oda. Ja, menjünk, jó. A többi barátunkat? Vagyis az egyiket, a Az bendiket? egyiket Vagy megette, melyiket? igen. A gulát? Vártalak. Elhagyta. Csengő Zolival megcsalta. Az mi pík egyéb? Hallod, múltkor halál komolyan mondom, hogy azt nyomták a szomszédok max hangerőn, mert mindenki a szomszédok szoktak néha bulizni. Ja. Az így Nem a közvetlen szomszédaim, hanem alattam és egyel arrébb, azt hiszem. Tehát Ja. alattam mellettünk, de szoktak, és eskü, hogy üvöltötték be ezek az Open Stage zenéket, és van róla videóm, mert pont akkor mentem volna fürödni. A fürdőben van a legrosszabban lefedve a ház, és ott és ott áthallatszódik. Hát még én is elnék tőle, hogyha éppen egy egész bárányt okáttam volna ki éppen. Security breach. Várjál, 3 FPS betölt, minden rendben, már is megyünk. Na, ennyi volt, tessék. Látod? Vulkánnal ez 4-szer ennyi idő lenne. Jó, csak a vulkánnal nem szaggatnánk. Én meg leszorom a vulkán, bazd! Na, mehetünk? Ah, Várjál, mindjárt. Na, már is minden rendben van. Egy kis gyomorrantásom volt, de aztán mehetünk is, srácok. és actually tudsz jönni, mi a franc? Na, picsával, most már kell valamit csinálnom. Mi lett a gulával? Szedjük már meg a gulát. Visszajöttünk a városba. Hát, ja, csak egy kicsit máshogyan néz ki most már. Oh, Még annó a fénykorában. Háború van a távolban. Ez a játék, ez egy abszolút színű. Fegyverhangok, meg bombáznak. Gyere meg már be, minden. mit csinálsz? Nem enged. Ja, hogy ott kell bemenni. Oly! Mondom, háború van a háttérben, az egy csapka, vedd fel. Na! Csodás, én meg valami barackbokor lettem. Ez egy rakétavető? Nem, ez egy repülőt, egy gyökér. Ja. És... Oké. Megbeszéltük. Gyökér, by the way. Amúgy szerintem nem erre felé kell jönni, ez csak egy ilyen sapka easter egg. Várjál, visszaállítjuk. Csak hogy meglegyenek a maszkok, úgy. Jó. De mit, te nem akarod levenni azt a krumplit? Nem, ez már hozzám nőtt. Hát igen, szó szerint. Ja, bazzakat, erre lefele kéne menni. Igen, persze, ott lehet menni, ez nem egy lyuk. Ja, azt hittem. Ez egy szerintem, ez egy lövészárok egyébként. Bazzeg, de abszolút színem ez a játék. Igen, ez egy lövészárok. Mondom, háború van. Hojjaj! Mit csináltam? Bro, az megnyomott mindent kivéve a screenshotot. Ajaj! What? Na! Mi? Pisztolyokat nem vihetjük el akkor már legalább? Gyertek már, broszki. Izéjük van, Balra, balra, Mauserjük balra. van. Nem balra! Nem. Mauserjük van, ezek szerintem, nem tudom, meg lehet, hogy németek. Sapka. Hoj! Na, megjelent tábornok. Földre és 20 fekvőt kérek! Nem tudok 5-öt sem megcsinálni. Oké. Én múltkor 100-at csináltam amúgy. A picsámat! Nem viccből mondom. Jó, tényleg. akkor csináld meg most megint. De nem egybe, te barom. Hát, hegybe kéne, ez úgy milyen máni. Felosztva 13 Mi ez a szettre, nagyon mindig sok 8-at sapka csináltam. ideje egymás után? A végén jutott eszükbe a fejlesztőknek, hogy amúgy van a sapka rendszer. Ez jó, hát amilyen abszolút színem, az színek voltak, nem csodálom, hogy elfelejtették. Hát most már el voltak foglalva a kukolásra egy picit. Oj! Hát ez nem igaz, bazd meg. Think fast, chocolate. De miért ezen az első dolgot, hogy meglátsz egy csapatnyi kis embert, azt felrobbantod magad? Hát gondolom, mert bealudt, vagy összeesett, és felkelt, és tudja, hogy háborúban van, és nem akarja elviselni a nyomását a háborúnak, hanem inkább öngyilkos lesz. Legalábbis ahogyan elnézem, mert tehát a legtöbb ember, akivel találkoztunk, az minden gyilkos lett itt eddig. Bazzeg. Az mi? Erre, balra! Oh, actually, mi a franc? És ki ez a daga? Ők a izék, ők az amerikaiak, látod? 2 szobrot gyújtottam meg. Igen. Több szobor. Volt egy harmadik szobor is valahol. Ja nem, volt negyedik is volt. Oh. Gondolom úgy lehetett volna ezt akkor gondolom ez lenne valami secret. Ja. Menjünk, gyere, menjünk a dagadtamcsi felé.
Mi a franc történik Nem itt? tudom, de nagyon remélem, hogy legalább megmagyarázzák, hogy mi a tököm történik. I mean, oké, ne állj oda, mert azt szétlövik. Hát tekintve, hogy már vagy 8 év előtt, ez valahogy egyértelmű volt. Én nekem van egy bizonyos elképzelésem egyelőre, hogy mi a sztori, de Igen? meg akarok róla győződni. Szerintem mindenképpen az van, hogy a két főszereplő valami bűnözők voltak. Valamiféle bűncselekményt követtünk el, mert amit te a világra hoztál, amiatt halt meg az egyik barátunk. Nem biztos, hogy Szerintem ez Hát, ja, nem fix, de ugyanakkor egy háborús zónába kerültünk, úgyhogy tudja a franc. Mi ez a holy cinematic? Várja, nem tudom, túl távol mennem, csessze meg. Christian az mikben van? Cult of the Lamb Game. Azt is az én Family Library-mből szedi fix. Jó, menjünk a tökönbe. Ja, nice, vissza a lövészárokba, ja. Mennyi katona van itt is? Ezek már halottak. I mean, kinda. Várj, itt volt. Vissza. Ja, az bazzeg, és csak Az csak fény. fény, bro, az csak fény. Ugyanaz az egy darab agysejtből. Aj! Az baj. Aj, az nem jó. Itt a patkány. Ez egy bárány, bátyja. Ja, my bad. Megfogta a lábam. Mit szabadítottam a világra, bazzeg? Annyira cinema az a játék amúgy. Azaz, jó, nice. Hát azt Wow, nem hiszem, hogy mégsem annyira. És kajak Ne, elviszi vödör! egyesével, bazzeg. Mondom, szerintem az a sztori, hogy a két főszereplő bűnözők voltak, és De amit mi- hoztak a világ... Valamit csináltak, Bazzeg, még az is vagy meg van valamit csinálva, hogy a létrehoztak. matrac így besüllyed, igen. Igen. Displace modifier. Szerintem ténylegesen az a sztori, hogy a két főszereplő valamilyen bűnözők voltak, és amit Hát a csináltak... te karaktered, Lóri, vagy az, amit... hogy fel akarták akasztani, mert egy akasztó kötél van ott. Hát akkor eléggly egyértelmű szerintem. De te viszont meg valamiféle feltaláló voltál, vagy valami kutató, vagy nem tudom, és bármi, amit hoztál a világra, az halált hozott más emberekre. Bazzeg, de És színem az a egyébként a háborús idők. Tesóba! Hát, ha leugrasz az 5. létrafokról, akkor meghalsz, ok. Oh my fucking. Tökövet már. Okay. Szóval mondom, szerintem az lesz a történet itt mindenképpen. Hallott tesó? Oh, hell no. Fúj. Kis belecske. Két láb, amélyos. De még a barátunk is elhagyottam, úgy az utolsó, mert már fosik tőlünk. Igen, menekült tőlünk, meg fél tőlünk. Az mit menne, hogyha az lenne a sztori, hogy amúgy itt te vagy bazd meg Oppenheimer, ezt te találtad fel az atombombát, vagy nem tudom. Kajak, azt a filmet meg akarom nézni, jó, hogy mondod. Nem láttad még az Oppenheimert? Nem. Cinema, abszolút cinema. Mondjuk szerintem szerepelted volna benne Ryan Gosling, to be honest. Gyerünk, a feszítőveset kell, broszki. Az kell, igen. Ne oda menj! Ez egy kórház? Szerintem, hát már fogalmam is hol vagyunk, így az őszintét megvan. Olyasmi, kórházszerűség. Igen, ez mindenki, vagy egy ilyen hullaház. Ide kell egy drótvájú. Ja, kell a drótvágó. Ott van broszki. Barát! Ne ugorj, te! Utólag vettem észre, hogy ott van egy lyuk, bazd meg. Áll is vulkára báddővé. Amúgy, hogyha vulkánon lenne, akkor láttam volna a lyukat, csak úgy mondom. Ja, hát tudom. Persze, mert ilyen 3 FPS volt, nem? Yeah. Megerőszakollag. Na Viszlát szóval. barát, majd kijövünk érted, pressz. Oh, hell na. Vedd meg. Itt micsoda, itt mi baginol ebbe a izébe, látod te ezt? What? Ó, ott egy azt nem tudom. De miért villog valami Oly! piros? Szerintem megvan miért villog pirosan az a szekrény. De jó ez. Legalább a drótvágó megvan. Azaz. Ez egy jó trade volt szerintem. Egy életet egy metszólóért. Mehet, go. De jó, és most így maradt a hallás is. Az nem jó. Az baj, az nagyon nagy baj. Fús, tesó. Menjek már. Aha! A hell ne. Ajjaj, ne. Ó, hogy ez a... Ezek valószínűleg vánsátolnak. Ja, a gránátjaik vannak. Yeah. Ez a izét szimbolizálja szerintem, hogy tehát még a háborús
szituációk közepén is mi voltunk gyakorlatilag azok, akik hibáztatva voltak. Tehát még ilyen szituációban is az volt a prioritás, hogy minket öljenek meg. Akkor mi a francot csinálhattunk, hogyha még ilyenkor is mi voltunk a Nem főgonosz tudom. gyakorlatilag? Mi a tököm Mi történik? franc történik? De miért rohadt menő meg van csinálni még a hang is így distortion, brr. Ezt is engine-en belül bravo. csináltak? Persze, az Unreal azt tudja modulálni a hangeffekteket runtime futás Ja. közben. Ha beszarok. Na, meghal az utcsó is. Ja. Mi a picsa? Vasz! Abszolút... fingerre, már nem tudok mit mondani, te holy guacamole. Mert nekem kell még ez az ágy. Ezek után muszáj lesz néznünk egy explain-et a játék sztoriáról. Jó, akkor a boss fightot egy utolsó videóra. Ez az utolsó csilles rész. Az nagyon cinema. Ez fix info, hogy final boss. Azt a... Azt láttad mekkora lett, bazd? Hellná, ő nagy láb. Ő nagy láb, erre leülök még egy utolsót ide. De nem lehet. Nem tudsz, tesó, nem tudsz. Ez egy iskola? Na! A legrosszabb rétező. Várjál. Mindjárt? Na most. Ó, az minó, hoppá. Vagy az is megvan csinálva, hogy a karakterink így meglepődnek. Mi a Hoppá. fa? Hagyjad, már kilőtték a kis sapidat! Ez de volt egy megvédett. kis secret, bazeg. Megvédett a sapkám. Honnan a faszomból lőnek? Mennyire Ilyenek voltak a cinematic ez? sniper, ilyenek voltak a háborúban a sniperek, bazeg. Életedben nem tudtad honnan kaptad a lövést, de már halott voltál. Nem is tudtad, hogy meghaltál, de már halott voltál. Hát, Ezért voltak a mesterlövészek a legveszélyesebb gyilkosok a háborús világban. volt egy csávó, akinek azt hiszem, hogy 300 killstreakje volt? Az mit megy? Várjál, hogy jobb, balra Nézd menjünk vissza. meg. Én ezt Daisy-t szoktam nézni. Van egy faszi, aki annó, azt hiszem vietnami veterán volt, vagy micsoda? Valamiféle veterán volt, mindenképpen valami katona volt. És a faszi izét szokott játszani Call of Duty Extreme-be, és kihasznál, vagy nem Call of Duty, valami másikkal játszik, ami ilyen atomrealisztikus, és a való életbeli tudását, amit szerzett mesterlövésként használja, hogy így becélozza az ellenfeleket. Bro, az egy ilyen in-game. faszom smurf amúgy konkrétan. Ahogy kajak! De brónak unfair izéje van, mazeg. De rohadt abszolút Ja. cinema ez a szín is amúgy, bazeg. Ez abszolút az. A Little Nightmares 2 is ilyen amúgy? Aj! Igen. Hasonló a Little Nightmares 2. Összét meg szerintem jobb a története, mint a Little Nightmaresnek. Nem tudom, ebben a játékban kevésbé van az orrodon a történet. Hát azt én is valahogy a tököm tudjam, hogy mi van. Várja, csia. Nem állítjuk vulkára akkor se. Mi a- Trust the Vulcan. Hogy néz már ki a... Micsoda? Tesó, mi ellen kell nekünk küzdeni? De nincs kedvem játszani. Már ugye mondtam, hogy egy utolsó részre kéne hagyni, de... Hát, és akkor, de csak erre tud. Várj, nem is erre kéne menni? Lehet, hogy ez csak a cutscene-re volt egyébként. Várj, itt egy ilyen... ház, nem? Ja, nem erre. Nope. Hát, de nem lehet visszamenni idebe. Ja, de. Várjál, ugráljunk a deszkának a közepén, nem össze kell törni ezt a deszkát? És annak mi lenne az értelme? Never mind. Ennyiből le is tudnánk ugrani, tesó. Ugorj Ja, az ablakot, bazzeg, barom. nyitva van az ablak! Oh my... Na, ez egy csilles lakásnak. Ilyen 3D, 2D játékot lehet, az nagyon jó. Ha Kényelmes bár lehet háború megcsinálni. tépázta. Hát egy kicsit, ja. Én annól nem tudtam, hogy a Battlescar az a háború tépázta, bazd meg, és mindig azt mondtam, hogy háború tapétázta. Ilyen kedves a háború letapétázta. Hát nagyon. Bro, ne engedjétek a köztudatba szerintem. Várjál mindjárt, várj, Trász, na most. Jézusom. Tesó. Bro, nem tud várni 2 másodpercet. Csinálva. Az Van, baj, mert az baj. Ez egy GPU rendered. DirectX 12. Ja? Onnan is ki fog eljönni a szemetes zsákból. Nem? Nem. Á, bro, nem, a prediktálós van. Mi a picsám? Franc. Ide tartozom én is? Engem is így akartak kivégezni? Szerinted te vagy az 5. tag. Én vagyok az 5., bazd meg! Én is ide tartozom! Holy, abszolút cím. Hú, várj! Oh yes! Hát melyikkel veszem fel? Tesó. Ja, Y-nak.
Ne. Hoppá! Bocs, meg kellett nézni. Tesó, csak egy prank volt, chill! Geci. Találj már! Ne szó. Tesó. Oké, szóval te már... Az megöl! Ja, megöl, gondolom téged is kivégeznek, úgyhogy biztos, hogy megöl. Ez mondjuk amúgy abszolút színe vagy. Várj a pisztolyjal? Hogyha megvan direkt külön csinálva azt, hogy téged megöl, mert te ide tartoztál, de engem meg nem. Az ami Nem, szerintem csak azért, mert én egy pisztollyal lőttelek Várj, meg. mindjárt, azt nézzük meg, hogy... Ne, ezt... Várjál, kirakom ide, úgy. Ragd le a gigapuskát, tesó. Bra! Találj már. De ez kaja! Holy cinema! Szerintem én mellé lőttem neked. Ne! Kaja? Vagy azért, mert izébe voltál, cutscene-be voltál, mert vetted fel a fegyvert. Akkor lőjél rám. Jó. A sniperre. Lőjél le! Peak game, bazeg egymást lőjük. Mondom, te engem nem tudsz eltalálni, kivédem. Nem, mert én a izékat lövöm. Ő azt a faszit lőttem ott föl. Jó, tessék, akkor Kiesett tessék, tőle egy innen kulcs. lőjé. Várj, le kell rakni ezt a fegyvert, kell másik. Engem nem hiszem, Eszköve. hogy engem le tudsz lőni. Oké, Bec. Oj, de ne engem lőj már! Faszfej. Fortnite! Chill. Chill! Kifogytam, bazzeg. Nem baj, van még fegyver. Balfasz. Na gyere, bazzeg! Holy... Tökövet! Jó! Oké. Easy! Victory Royale, Ami dedikálni. lehet inkább haladni kéne. Nem egymást tölni. One shot. One kill. Fejre, tarts! Boom! Na go. Nem akarsz magaddal hozni Amúgy egy de fegyvert potozunk, biztonság aztán kedvéért? mezzünk már együtt. Na a pisztolyt, genyó. Brá! Egy mikrohullámú genyó. Ki lehet nyitni, nyisd ki. Ja, feszítő vagy, igen. Figyeld, lesz benne egy sapka. Nem baj, ez megérés. Már hallok ilyen birizgáló hangot így a jobb fülcimpámba. Hopp! Oj, na most lelövöm, bazzeg. Lő, figyelj, one shot, van kill. Oj, ja! Kajak lelőttem. Yes. Új sitykám van. Na. Úgy. Mi a franc, ez egy egész gázmaszk, tesó! Hanklarperek, amikor megjelent a Resident Evil 9-be. Azt se tudták ki, ő aztán hirtelen legnagyobb fanok lettek. Amúgy eldobja a fegyvert automatikusan a Igen, játék. tudom, hát nem mondod. Szerinted miért nem hoztam magammal a Nem. pisztolyt? Poszter? Öj, bazzeg, ott van ez a Mehetünk? dög. Oh, hell no! Jó, én fasz, és Ja, akkor ott most mi van? bújni kellett volna. Esélyes. Hogy néz ez ki, genyó? De nekem ettől traumám Ilyenkor- van szerintem. Neked ettől az izétől? Hát nem, hát szerintem mert rám Bárány? nézett és akkor lett ilyen piros a kép. Nekem ez arra engedne következtetni. Én szerintem a piros itt csak gameplay mechanikaként van használva, vagy akkor hántol, amikor piros. Ja, aztán lehet, nem tudom. Ó, ezt tolni kell és úgy kell mennünk mögötte, gyere. Told. De húzzad Kettő ember oldalra. Mit csinálsz? Van. Y. Nem engedi megfogni! Ja, túlsó oldalon kell megfogni. Baszd! Mit csinálsz? Úgy akartam legugolni, hogy lefele nyomtam a joysticket. Elfelejtettem, hogy nem úgy kell. Bruh. Oké, lock in, jó. Mit csinálsz? Hoppá. Kiengedtem véletlenül. Na és akkor most hajrá. Fel kell mászni rá és fel kell menni. És haladj már, bassz! De nem enged vele interaktálni, na! Te mit? Ah! Te balfasz! Jó, siessünk! Oké, ezek szerint Nem mégis tudtam, sietni. nem tudtam felmenni túl. Szóval így... Nem igaz? Vissza kell bújni. Igen, jó, vissza Nem kell. sietni kell. Yes. Na lássuk. Höpp. Oké. Lecsúszik Jolly Jack's Hound.
Tesó, nem így kell elbújni. Hogy Gyere. néz ez ki, genyó? Te uramisten! Az Attack on Titan csináltak, vagy játékot? Mekkora egy big ass Mehetünk, de lába. most. És hogyan Lesz a akarod megölni ezt a nagy szart? Megint megeszem, vagy mi? Nem, magamat akarom megölni, to be honest. Nem megölni, megenni a gyökér. Megenni? Oké, nem szóltam. Aha. Sok siker. Oh, Kilőtte a megint a sniper. mesterlövész, megint a mesterlövész. Jó, hát én már átmentem. Te csak te ott vagy? Jó, hogy te visszamentél? Igen, mert ki lehet nyitni a liftet. Oké, nice, szép. Aha, volt. várjál, oké. All that for a fucking sapka. Nem baj, megéri. Poszter. De szerintem ennek a játék végén lesz majd ezeknek értelme. Jó. Hát de... Igen, de ezek mi a tökömök, nem? Ja, lesz egy galéria, ahol meg tudod nézni, hogy Igen. hogyan csinálták a karaktereket, hogy hogyan dizájnolták. Hát de engem az érdekel. Történő kettőt egymás után betöltés nélkül, bazd meg! Két mesterlövész, Nem kell bazd meg, megint amúgy meg. felvenni újra? Ugye? Nem kell. Fussak már! Húj! Ide. Húj! Yes. Fogd meg. Bait. Az Szép baj! volt a Az baj! baj! Én ezt csak gondoltam elzni, hogy egy darab mozdulattal oldottam meg. Mit csináljunk? Itt. Várjál, nekem még le kellett dobni ezt a szar. Aj, ne basszám. De ennek a snipernek valami köze van hozzánk, ez garantált. Nem, Szóval szerintem csak nyílt kellett egy terepen az gener... one shot-től, az fix. Szerintem kellett egy generic ellenfél, akit le tudtak volna rakni. To be honest. De mi ez Geci Fire design, mert nem is kell semmit modellezni, csak a golyókat írat. Szerintem a jobb oldali kocsit kell amúgy előre tolni, to be honest. Ja. Tód meg! Onnan lő ez a kutya, onnan fentől a tökembe. Az órából. A Big Benből. A Big Bamből. Tesó, te nyíltan vagy. Dehogy is. Nem lát engem, bro, nem olyan jó, trust. Oda a kajak át kell csak úgy menni, genyó. Csúszkálja, miközben lő. Bro, ne spamelj már ezt a szart! Mennyi tölténye van a faszinak? Tököm automata Ott van! Igen, már látom, azt mondom. Mindjárt eljutunk hozzá. Ezen a telepen, ezen nem tudunk lefutni hozzá. Ott a rakétavető, tesó! Oh yes! Ja, Fogd nincs meg, kell. gyere! Na majd most, te busz! Na ez egy ilyenkor körbelő, tesó! Pű! Oh, Hoppá! Jolly mesterlövész. heck yes! Mennyire abszolút kúkoltak ezzel az endgame-mel itt, bazeg. Most már sniper sincs, az egyetlen egy darab nagyobb ellenfelünket is megöltük. Most már csak a izé van, a Bari. Szerintem mindjárt találkozunk vele. Azt mondod? Ez valami Itt ugye nem háború, ez taposóak. valami háborús traumát okoz, vagy dolgoz Itt fel ugye ez nem a game. taposóaknák vannak. Nem, itt csak leszarnak. Várjál, 2 FPS, sem baj. Mi a picsám ez a... Ez a Barit jelzi, nem? Nem tudom. Vagy ez egy atombomba? Ja Abba nem, hagyja, gondolom vagy ezt menjünk kéne előre? követni. Oké. Aztán... Oh! Az határozottan valami robbant, igen. Hát igen, nem lehet túl jó, mi az Isten egy háború. Experience. Hát... Yeah. Bro, sácsó. Az egy tank, bazd meg! Most már nem AV, most már nem sniperes, hanem egy konkrét tank! Nah. Kis Ugye- halacska számomra, nyugi, kis halacska számomra. Ugye oda nem lehet fölvenni. holy bait. Ezt ugye szálltam, mint a szar. Ajjaj. Szép volt a bait, tesó. Ez jóval lassabban lő viszont, úgyhogy... Hát jó, viszont annál erősebben. Hát Nem jó, de lehet ez tök mindenhova chilles. elhájdolni. Nesze Dehogy Mr. is Chilles, bátyja. Problémában vagyok be. Menjünk egy... Oké, akkor ide nem bújok, bocs. De hogy is nem lehet elhájdolni, tesó. Ö,
Mióta lett full véres a ruhád? Hát? Full piros a ruhád. Azt mondtam, hogy mintha változna, hogy egyre pirosabb lesz. Tényleg véresedik. Nem a most! Na te buzi! Hoppá! Oh yes! Na és akkor most mi jövünk? Yes! Miénk a tank. Ja, nem. Oh! És ez hol fel? Ennél súnyibb fasságot nem rakhatott volna a játékba. Bro, spankempel a háborúba, bazd meg, hát nem hiszem el, spankempelnek a háborúba, bazd meg, hát nem hiszem el, faszki van. Na mennyi, lőjj. Amúgy én egy ilyen 50-50-be megteorizálnám azt, hogy szerintem a háborús dolgok azok az én emlékeim, nem a tiedek. Mert én voltam itt az, akit föl akartak akasztani, szóval én kaptam valamire büntetésként azt, hogy háborúba hoztak. Lehet. A gépfegyveres felé menj, a tankot nem tudja kilőni. Lőjj már bele, bátyja. Nem lehet lőni ezzel, te Ja. Bra. Várjál, 4 FPS, már is jobb minden. Megkurkászom, menjél. Megtúrikált. Kajak nem lehet Úgyhogy lőni? nem lehet vele lőni, nem tényleg. Ja de, az Y-nal, csak fel van cserélve az irányítás nekem. De tényleg, a háborús dolgok azok mindenképpen az én emlékeim. Hát valami akkor biztos. hogy jön vissza a bárány? Azt nem tudom. Hogy jön bele a bárány az én emlékeimbe? És hogy jön bele alapjárat a nyuszi lánya izéba? Fogalm sincs. Hogy jön a nyuszi lány tematika be a izéba? Holy story írás, tesó. Balra. Ja, erre igen. Yes. Onnan tudod, hogy olyan sztori, hogy még tippelni sem tudsz, hogy mi a faszom történt. Úgy érzem, hogy ez egy olyan játék, amit hogyha be is fejeztünk, sem fogjuk tudni pontosan megtippelni a történetet. Hát... De... Nem, majd nézzünk guide-ot. Ötleteim vannak. Amint ötleteim nekem is. Csak aztán ki tudja. Szerintem ez mind a kettőnknek a traumáit okozza. Valami biztos valami köze van ahhoz. Ha nem létezik, vagy nem. Nem hiszem, hogy... Majd a végén megosztom, hogy Jó, hogy mi a teóriám, de nem fix, úgyhogy egyelőre valamit ki kéne szállni. Oké, nem szállunk ki. Dehogy szállunk, bassza. Megyünk a tököm. Az úgy, kurva anyját. Szakadjon meg, aki ott állt kifejezetten. Ez a mozi, megyünk végig a játékon. Ó, várja. Végig megyünk mindegyik sorom. This motherfucker. Ja, bocs. Mit ártott neked az a szék, ott határozottam? Nem tetszik, ahogy van. Hogy... Ja, tessék akkor. Na, szóval egy tankkal fogunk megölni egy rohadt nagy bárányt, jó? Ó, várjál, ja, azt hittem cutscene van. Amúgy mi a fasz kajakoljon a kamera? Én is azt hittem, hogy ez egy cutscene. Holy! Na hajrá, akkor nyomjad. Nekem meg van fordítva ám az irányítás, csak mondom. Nekem is. Ja? A balra jobbra a csővel. Lőjed, papi, lőjed, azaz. Nem. Na jó, merre, bazd meg, merre, jobbra megyek. Úgy érzem, jól döntöttem. Ez milyen cinematikus már, annyi picsába. Összedölt? Ó. Összenyomta a tankunkat. Bra, hát mennyi ellenben, mi ez te? Hát mi ez? Nem tudom. Várjál, és most gondolom az egész kezdődik a legelejéről. Ilyen oké. interaktív jelenet, igen. Nem tudok amúgy gyorsabban menni, bazzeg, mert... Nyom meg az eltét közben, igen, azzal, igen. beépítő. Akkor lassít, most néztem meg. Azt itt nem építették ebbe a szarba nitrót, ez most komoly? Mekkora buzik, amikor Fostalicska, bazzeg. Oh, ledőlt! Ezeket a cutscene-eket kell behitelni, mert ilyenkor stanolódik be. Azaz. Oly! Azaz. Nem baj, ne zavarjon a 3 FPS nyomjad. Mezzeg vulkánon. De nincs vulkán, tesó. Oké, kukolunk. Mi az Isten történik? Erre balra elmegyek. Ez egy oszlop, bazd meg! Isten barma, jó, tesó. megcsináltuk, de... Haló? Segítség? Beszorultunk? Aha. Ezt most nem mondod komolyan, bazd meg.
Ez is nem, ez csak komoly, de csak hátrafele kellett volna menni. Ezt is nem mondod komoly. Nyomjad neki, bátyja, nyomjad Megyek, neki. nyomom. Szóval nem kanyarodok sem erre, csak megyek hátra, jó? Nem megy gyorsabban ez a fos tartály! Nem tudom. Jobbra, jobbra, jobbra. Ja nem, tovább előre, úgy. Szép. Yes. Vreg 24. Hát! Baj van, Foxos. Tesó, lőd. Úgy. Ha meg lőjed, én nem tudok már menni, úgyhogy hajrá, nyomjad. Tövöm. Megvan. Mennyire abszolút filmsziáz ez a game, azért. És itt tankkal győzzük le ezt a szart. Ajjaj. Mi a tököm? Ezek filmet csináltak, vagy játék? Hogy összekonyult a kis csöve? Mi történt szegény bibilővel, bazeg? Hogy fogom itt turkálni ezek után? What? Mindig is volt egy nyuszi farka a karakterednek? Nem tudom. A Vagy ez karakterem egy lámpás? Ja, az a lámpás. Ja, az a lámpásod. Azt hittem, hogy egy nyuszi farka nőtt a karakternek. Ó, bassz, meg persze, hogy túléltem Ez én. meg ez Ó, téged! Holy! Jó, szerintem értem a lore. És akkor most egyedül menjek. Hajrá, na megyek. Igen, szerintem értem a lore már. Ajaj, az baj. Nem baj. Hogy néz ki ez a szar? Mi az Isten Gyere meg a tört? kontrollerbe, az meg, hogy még a szomszédok is hallják, hallod? Mi a tökön történik? Jó? Ho? Nem tudok már menni. Ennek a résznek nem adhatsz más címet azon kívül, hogy abszolút film. Igen, pont ezt akartam adni. Ja, ugorjak? Ja, nem. Mi az Isten történik? Hogy lehet ilyen abszolút filmsziázat csinálni, báty? Ráadásul szerintem ez nem olyan nagy csapat amúgy. Nem hiszem. Fordítva, eddig ő volt benned, most te vagy benne. Itt vagyunk mi is. Aha. Csak most én nem vagyok itt. Igen, jó, abszolút tudom már a sztorit. Ez konkrét biztosra vitte a teóriámat. Igen, ez abszolút biztosra vitte a teóriát. Oké, a nyuszi lány, aki te voltál, az sose volt egy gyerek. Te egy állat voltál. A gyerekek, az a 4 gyerek, akit láttunk, megkínoztak egy állatot. Az volt a rituálé, amiről beszéltek, amit most csináltak. A 4 gyerek megkínoztak egy állatot, és valami történt, bűntudatuk volt, és végül elvitték őket háborúba, és I guess ott jött elő ez a trauma bennük, hogy ők annó csináltak egy rituálét egy ártatlan állattal, akit megkínoztak. Tehát ez az egész történet szerintem a lánynak a szemszögéből van elmesélve, aki te vagy, aki egyébként nem volt soha egy ember. De mi az legjobb, amit te voltál eredetileg, de így... Igen. Szerintem te így élted meg a szituációt, hogy gyakorlatilag beképzelted azt, hogy egyébként nem ellened voltak, hanem segíteni próbáltak neked a gyerekek, akik egyébként megkínoztak és megöltek. Nem tudom, nekem mondjuk Szerintem kicsit más teóriám lett volna, de... Milyen teóriád? Hát nem, hát mi a faszom? Én mindig amellett állok, hogy ez... mi a traumákat dolgoz fel, mert nem tudom. Olyan furcsának találom a... Hát te neked, a lány karakternek az a traumája, hogy megkínozták és megölték egy rituáléban, a gyerekeknek meg az, hogy ezt megcsinálták. Most örökké így hívogálnom kell? Hát, szerintem. De szerintem mindenképpen ez a lore egyébként, mert mondom, a rituálé kifejezetten ki volt emelve, most is lehetett látni, stb. És mindig akkor jött fel, amikor te voltál az, akinek tiszta véres volt a ruhája, ugye, vagy a bundája. Mert a gyerekek láttad, hogy késsel ültek a körül, megvágták a kezüket, és ráöntötték a vérüket középen a izéra. Az te voltál ott szerintem. Azért lett egyre véresebb a ruhád, ahogy ment a játék. Jó, erről mindenképpen kell majd néznünk valami miatt tökömet a végén.
Szerintem ez a lore, valami ilyesmi. És most mi a szart csináljak? Mit csináljak? Nekem kéne valamit nyomnom. Lehet, amúgy nem. Sem, de valamit biztos, hogy kell... Tesó, most ezt komoly neked kellett nyomnod? Bra! Gyere! Gyere, span! Jövök. Hogy? Mennyire abszolút filmszél. Mondtam, hogy filmszélzi játék? Lehet még nem. Yeah. Mi a tököm történik? Igyekszek látni, hogy... Jó, ezeket a deveket engedjétek még játékot csinálni, légy szíves, mert... Gyere, itt vagyunk, na. Hát azért ennyire ne legyetek itt. Cutscene. Ott a bárány! Mondom, az vagy te! Az egy nyúl amúgy, de... Vagy nyúl, igen. Mondom, az vagy te! Akkor viszont a bárány, az hogy kapcsolódik oda? Nem tudom, hogy kapcsolódik bele a bárány a képbe, de az mindenképpen fix, hogy te voltál a nyúl, akit megkínoztak a gyerekek. Gyertek, buzik, Azért van egy lett- késem! Azért lett egyre véresebb a ruhád a végén a játéknak. Ami milyen bajonetted van, bazeg? Oj! De akkor viszont nem értem, hogy kapcsolód, de akkor miért mentetek volna háborúba ti? Emiatt. Az csak egy mellékhatása a világnak, amit éltünk, mert gondolom, hogy ez szerintem a második világháború előtt játszódik ez a játék, és amikor felnőttünk már, akkor elvittek minket háborúba, mert akkor ugye kötelező katonaság volt, és elvittek háborúba. És viseljük a bűnét annak, amit gyerekkorunkban tettünk annó, hogy megkínoztunk egy ártatlan lényt, ugye? Hogy van az, hogy ezek a játékok a baszott sztorit tudnak, de amúgy mindegyik bazeg. Mondom, bármilyen multival játszunk. Itt vannak a bárányok amúgy oldalt. A Way Out-ban is egymás ellen voltunk a végén. Ezek nem tudnak ilyen happy endet írni. De hogy a tökönbe játszunk mindig ilyen cinema játékokkal, fucking AAA játékokban, meg mindig Battle Pass-t kell venni, meg fogsejmet nyitsz, bazd meg. Indie játékok miért ilyen píkek mindig? Mert ők azért csinálják, mert élvezik is, nem azért, hogy legyen pénz. Ez volt a Well incidens, ez volt az után. A mi a tököm után. Tehát van egy lány, és elhoztuk a halott nyulat. Aha, és akkor mondom, hogy a bárányok ott hátul fölkeltek. Tényleg. Szóval akkor a bárányok látták, ahogyan mi kínoztunk egy másik állatot. És így jön be a bárány a képbe. És mi viszont akkor mindenképpen, tehát ez a 4 gyerek, ez nem csak a nyulat ölte meg, hanem valaki mást is megölt vele. Tehát akkor ténylegesen megöltek egy lányt. Hát dögöljetek is meg akkor, már nem azért. Mi az abszolút cinema történik itt, basszus? Ja, és akkor ezért láttam, azt már bekúrtál oda, vagy bekúrtatok. Ez volt mi a tököm, ez a kút. Ez a kútnak Igen, az aljáról igen, van azt nézve mondom. ez a jelenet. De sajnálom, hogy nem csinálnak több játékot a fejlesztők. Holy, miért nem? Hát meg kigyulladt a stúdió ilyen Fire után, bazd meg, hát szerinted? Holy well written story, bazzeg. Még Telóm is becsörgött a végére. Hát erre még én is becsörgök, tesó, mi a fasz történik? És onnan keltél fel te. Akkor... szóval bárány azt szimbolizálja, hogy mi a faszom, bosszút akartam gondolom állni. Igen. See. Mi a fasz? Ez nagyon jó volt ez a játék. Holy... Ez kegyetlen volt, bazzeg. Na már Verlő. kíváncsi, hogy hányan csinálták. Bergman, ezek svédek, vagy ezek skandinávok. Ez konkrét majdnem az összes név, amit láttam eddig, mind skandináv volt. Szerintem ez egy svéd csapat. 60-an dolgoznak náluk. Zsombor Szakács, ott volt egy magyar! Magyarország mentioned! Yeah! Végre büszkék lehetünk valamire, egy ilyen pík!
Egy ilyen peak játékhoz egy magyar hozzáadta a nevét. Mwah! Ennél jobbat nem is tehetett volna, bazzeg. Ja! Várjál már! Én azt hittem, hogy ezek csak vitték tovább az ötletét a Little Nightmaresnek. Te hülyen tudod, kik ezek a fejlesztők? Na. Ők csinálták a Little Nightmares-et, bazd meg! Hogy? Ez ugyanaz a én nem tudtam, hogy ők Én is azt hittem, hogy más csinálta. Azt hittem, hogy ez egy indie game, ami viszi tovább a Little Nightmares-nek a mintáját. Nem, ez ténylegesen a Little Nightmares fejlesztőinek a játéka. Na hát akkor brókat még kérlek szépen csináljatok még ilyen játékokat. Mert a Little Nightmares-et azt ugye eladták. Tudod, azért lett rossz a 3. Akkor azért lett egy büdös szar a 3. Eladták a Little Nightmares sorozatot, akkor azért lett rossz a 3, mert azt nem is ők csinálták. A Little Nightmares 3-at nem ők csinálták, ők az 1-et, a 2-t meg a Reanimált csinálták. Hát látszik, hogy melyikeket csinálták. Ja. Most... és ez egyébként most februárban jött ki ez a játék. Igen, nem régen jött ki. Na, akkor várjuk a következőt, bazzeg. Amint kijön, komolyan megveszem. Hát ilyen abszolút színem, mindjárt ki is viszem majd a 2-t. Ott van még egy magyar, let's go! Igen, Pap Szilveszter, meg Gizella Varga, 2 magyar is. Figyelj, a magyarok, hogyha nekiállnak dolgozni, akkor egyébként általában kukolni szoktak. Csak a magyar nép az egyébként egy rendkívül lusta nép, tehát általában nem szoktunk nekiállni sem, de hogyha nekiállunk, akkor nagyon fejjel, amit össze tudunk hozni. Csak tudod, most derült ki, hogy amúgy nem is vettem az egész videót. Hogy ez mi fejjel lett. Killing myself. De amúgy megy. Ja igen, most nézem a Twitterjüket a fejlesztőknek, és ki is van írva egyébként, hogy we are the creators behind Little Nightmares 1, 2 and Reanimal. Tehát a 3 az nincs is nekik listázva, mert eladták a jogokat a sztorihoz. De hogy vagy a sorozathoz. De amúgy a 3-at azt nem is tudom, az is ilyen multiplayer, nem? Igen, egy multiplayer kóp játék a 3, csak az a probléma vele, hogy nem innoválnak, sőt, még lerontják azt, amit a 2-ben csináltak, és egyébként nagyon rövid az árához képest. Tehát, figyelj, őszintén meg valószínűleg kiadtak nekik egy rakatnyi pénzt a Little Nightmares sorozatért, és azt a pénzt meg valószínűleg visszafektették, hogy csinálják ezt, meg a következő projektjüket, úgyhogy megértem. De hogy ja, tehát a őszintén megvalva a Little Nightmares sorozat szerintem halott ezek után. Mert konkrét nem ő nekik a kezük van már benne. Nem, viszont hogy jön egy új Reanimal game mondjuk, az peak lesz. Vagy nem tudom, hogy hogyan dolgoznák fel, de... Ezt nem hiszem, hogy folytatják semmiképpen. Max egy hasonló sztoriú játékot láthatunk majd, vagy egy hasonló témájú. Hát szerintem biztos, hogy ezt tudják tovább vinni, mert ezt a 3D, 2D-t ezt nagyon nyomják. Persze, ebben nagyon-nagyon kukolnak a fejlesztők, ez egyértelmű. Amúgy most nézem, hogy a Steam oldalán a játéknak ki van emelve direkt egy olyan screenshot, ami a mozi előtt készült, és csak sétál a faszi lent, és fölé van írva nagy piros betűk, hogy cinema, bazd meg. All is well. Várjál, van after videó. Ja, mondom, most mászok ki ebből a szarból. Itt fog kikelni a innen mászik ki, igen. Szóval akkor ezért kattam ki egy bárányt. Olyan basszus van a játékban, hogy pirosan van stabilan a game-nek a hangja. Ez hagyd is meg, ez ne rémítsed semmiképpen. Az jó, de téged se lehet hallani, úgyhogy bet. Yeah. Holy, absolute motherfucking based. Most pedig gyors megnézzük a konceptártot. Ja, na ez egyébként Actual Fire. Na extrák. Na galéria. Na miket szerváltunk össze? 14-et szerváltunk? Konceptártok. Holy. Oh, holy. Oké. Azért gondolj bele, hogy milyen art design van már mellett is. Ott egy kulcs. Yes, sir. Holy. Ott a hell yeah, az a lény, bazd meg. Tejjam. Ez abszolút kinom. Tetszik, hogy ábrázoltak a kis karaktert, ilyen kis picike. Hát ez definicionális shopping volt, a készítők meg igen visszadob ide. Yeah. Hát jó, ez rohadt jó volt egyébként. Hát ez a definíció volt. Ez kifejezetten tetszett. Hát én azt mondom, ennek őszintén megvalva még el tudnék nézni egy DLC-t ennek a játéknak szerintem. Na majd kiderül, majd követni fogom ezt a
ezeket a készítőket. Na várjál, most már csak akkor kíváncsi vagyok, hogy mennyit adott erre az IGN, mert mint ahogyan tudjuk... Ne, hagyjad az IGN-t, a rakás büdös szar, hagyjad Mindenki tudja, hogy az IGN egy rakás szar, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy mennyit adtak rá. Na még keresek ilyen fajta játékokat, ilyen multikkal kell játszani, ez peak. Mennyit kapott a Reanimál szerinted? Várjál, ez 10-es skálán van, ugye? 10-es skálán. Te már látod, mennyit kapott? Én már fönn vagyok az oldalon. Gondolom, hát 7-et? Actually, 9-et, azért mert Via Borger értékelte. Az értékelőjük, hát ez mondjuk nem jó. Ez mondjuk nem jó hír. Ezt ő írta. Ez ugyanaz a Via Borger, aki ezt írta. Hát jó, nem mondtam semmit. Akartam volna dicsérni, de ez ugyanaz a Via Borger, aki 6-ot adott, bazd meg a Mouse PI for Hire-nek. Tudod, mi volt az egyik indok rá, hogy 6-ot adott? Nem, azt mondta, hogy túl cartoony, és túlságosan sok sajtvicc van benne. Egy játékban, ahol egy kibaszott meseegér van. Ugyanaz az ember írta a peak értékelést a Reanimára. Jó, akkor azért, mert ilyen jó értékelést kapott tőle a Reanimál, én több mint biztosra vélem merni, hogy szerintem félreértette a történetet. És biztos, hogy valami más sózott rá, ami miatt adott ilyen jó értékelést, mert hogyha megértette a történetet, akkor nem létezik, hogy ilyen jó ratinget adott volna neki szerintem. Hát ez peak volt. Véleményezd kérlek. Összet megalva, ár picikét vastag a hosszához képest. 40 euró az ilyen 4 óra contenthez képest, ez egy picikét vastag. De gyanítom, hogy lesz hozzá valami bővítő DLC, vagy hát gyanítom, hogy úgy csinálták a fejlesztők, hogy valószínűleg menj vissza és szedj össze mindent. Tehát úgy, hogyha nézed a hosszát a játéknak, az árához képest úgy egyébként egészen jó valószínűleg. De... ja, hát az egyetlen dolog, amit kritizálni tudok, az az ár a hosszához képest. De az is egyébként valószínűleg azért ilyen magas az ára, mert nézd rá arra a 4-5 órányi contentre, ami van benne, bazd meg. Olyan cinema és olyan szinten píken van animálva, meg cinematikus jelenetek vannak benne, meg minden, hogy ez nem igaz. De... jöttök minden, amúgy is én fizettem, úgyhogy... Ja, na most, akkor ebből az a véleményem, ez egy szolid 9/10, és hogyha a GTA 5-ben egy darab bug is lesz, akkor perelni GTA 5-be? Csak pörög a show ide, nem? Ez a fogyatékos, az, hogy GTA 5-be tesó. GTA 6-tal játszunk. Oh my te. Na, mi van? Még itt maradtak? Hát akkor kiviszem megint a játékot. Hol van vicceltem?